keresztény hagyomány, a kereszténységnek a létezése óta ezt a kettős titkot hordozza, hogy egyrészt a szó, az írás vallása vagyunk, másrészt pedig a megtestesítés titkának az ismerői, vagy pedig hát ennek a titoknak a részesei. És ugye ez, amit János úgy fogalmaz az evangélium elején, hogy megtestesült az ige, ebben az egyetlen mondatban benne van a kereszténységnek ez a nagy paradoxona. Azt hiszem, hogy amikor erről gondolkodunk, akkor tisztában kell lenni azzal, hogy a keresztény hagyomány lényegében az olvasás alapján áll. A keresztény embernek olvasnia kell, kötelezően olvasnia kell. Ha nem olvas, akkor valamitől távol kell. És Ferenc pápa mostanában éppen kiadott egy kis nyilatkozatot, hogy mennyire fontos az olvasás maga. És amikor az olvasásról beszélünk, akkor én most nem annyira a történelmi szempontot hozom, hanem inkább az állandó jelenvalóságról szeretnék beszélni, hogy van a keresztény hagyományban az olvasásnak van egy olyan bevett gyakorlata, hogy szöveghelyeket egymásra vonatkoztatunk. Tehát az, hogy olvasok egy ószövetségi részletet, és azt például egy újszövetségi részletre vonatkoztatom, ezt hívjuk kereszthivatkozásnak bárminek, hogy egy ilyen olyan asszociációs hálózat alakult ki az olvasás több ezer éves folyamat alatt, és itt szeretném belevenni a zsidóság olvasás hagyományát, hogy amit mi keresztény megörököltünk, az egy nagyon gazdag olvasói hagyomány, olvasás hagyomány, és ebből alakul ki az a gondolat, aminek végső soron a Malbers és Harnágyi féle Sinegi plébánek templom programja is ebbe a hagyományba illeszthető bele. Amit most itt kivetítek, ez egy nagyon korai, hát nem korai, ez élet középkornak az egyik fő műve, ez a Hildesheimi Bernát kapu, amit lépek is egyet tovább. Itt látszik a program. Hogyha megnézzük, akkor tulajdonképpen innen indul a történet kronológiailag, és így érkezik meg. Azt látható, hogy tulajdonképpen, és itt a párhuzamokat látjuk. Most csak egyet mondok, hogy mondjuk a bűnbeesés fája és a Golgota, a keresztfának a párhuzamvállítása. És csodálatos dolog ez, hogy az ember elé áll, a Bernát kapu elé áll, és most fizikai ezt nem tettem meg, csak képen, akkor tulajdonképpen azt a befogadói, azt az olvasói cselekedetet teheti meg, ami végül is maga az imádság, a keresztény imádság. Az, hogy az elmélkedő, és ilyen, hát mondjuk, hogy egy egészen elmélyült és misztikus elmélkedés lehetőségét adja meg, hogy összekapcsolhatom a különböző dolgokat, és ezáltal a hittitkokban részesülök. Tehát ez a fajta gondolkodás, ami még egyszer mondom, a Sinegi plébánia templom kifestésében is tetten érhető, ez egy teljesen, hogy így mondjam, megszokott keresztény hagyomány. Ez a nevezük mi gondolkodásunkba tartozik. Tehát nem úgy, és itt szeretnénk mindjárt átérni a lényegre, nem arról van szó, ahogy mondjuk a buddhisták leülnek és nem tesznek semmit és megvilágosodnak. És ezt nem azért mondom, hogy lenézzem őket, hanem itt valami egészen aktív dologról van szó. A keresztény elmélkedés, a keresztény művészetnek a befogadója, tulajdonképpen aktív cselekedetet csinál. Azáltal, hogy a műalkotást figyelem, a műalkotást olvasom, ezáltal kénytelen vagyok dolgozni. Az én agyamban állnak össze a dolgok. És itt szeretnék rátérni bocsánatot sietek, csak ugye az idő az korlátoz engem is. Itt szeretnék rátérni arra, hogy a keresztény gondolkodásnak ez a hálózatszerűsége, a szövegek egymásra rímelése és egymásra vonatkoztatása miatt szükségszerűen alakul ki a
nevezzük így műfaj. A Bernbát kapu egy hasonló nagy kompozíció. Azaz, egyik részlet sem igazán érvényes önmagában, hanem csak a nagy egész értelmezés, a nagy egészben nyerje el minden a végső jelentését. És a végső jelentés pedig nincsen tehát nem kötelező ezt gondolnunk, az olvasó maga juthat el a megoldáshoz. Tehát a nagy kompozíció, ami még egyszer mondom a Sümegi Plébánetemplom is, egy olyan dinamikus befogadást igényel, dinamikus olvasást igényel, amiben épp annyira benne van a néző, mint amennyire az alkotó benne van. Tehát a nézőnek a teológiai tudása és az alkotó, vagy a programalkotó teológiai tudása, ez összetalálkozik, miközben a művet fogalmazzuk. Én csak egy icipicit, tényleg csak mert nem tudom megállni, a Káin, a testvérgyilkosság és az angyal időtlet egymásra vonatkoztatása és egymásra olvasásával elképesztő mélységek nyílnak meg. Na most, ez a fajta mondat, most tényleg gyorsan, és csak a leghíresebbeket, ez a Ghiberti nagyon híres, ezek ilyen a művészettörténetnek a legalapvetőbb műalkotásai, ez a firenzei keresztülkápolna északi kapuja, az első kapu Ghiberti közünk, és itt látjuk egyébként nagyon hasonló ugyanezt, pedig hát ugye már egy olyan jó 400 évvel később vagyunk. Itt tulajdonképpen az angyal üdvözlettől jutunk el ilyen irányba, ez egy kronológikus rend, a pünkösdig. És alul pedig itt vannak a evangélisták és a szentatyák. Na most a négy egyházak. Azaz, itt megint szeretném mondani, hogy időtől függetlenül a program visszatér. Ghiberti kompozíciójában végül is ugyanaz a program köszön vissza, mint ami aztán itt a Sümegi Plébánetemplomban megvan. Ez a kronológikus gondolkodás, ami az angyal üdvözlettől a pünkösdig tart. Mondjuk, hogy az adventi várakozástól a Szentlélek kiáltásáig. Úgy is mondhatjuk, hogy ahogy az egyházi éven valamilyen módon végigmegy. Az egyházi év, ami liturgikusan szervezi az életet, és az emberi életnek mondjuk ez a misztikus tükre. És mindez az egyház talapánál. Ez az alapzat, a 4 egyházatja és a 4 evangélista. Erre épül rá ez a nagy épület, ami maga az üdvtörténet is. Na most, itt ez a Porta del Paradiso, csak azért említem, ez a Ghiberti, tehát a művészetét ezt sokkal nagyobbra tartja, pont a kidolgozása miatt. Csak szeretném megemlíteni csak egy icipicit, hogy számomra, meg hát nem csak számomra, nem ebben a fontos ebben a kérdésben, ez az a pillanat, amikor a művészet itt például egészen konkrétan a térábrázolás igénye, mintha felülírná a teológiai problémákat. Azaz, a művész elkezd érdekelni az, hogy a technika, hogyan tudom mondjuk fémmel, szobrászati eszközökkel ábrázolni a teret, ez mintha fontosabbá válna egy picit számára, mint maga a teológiai mondat. Na most itt tényleg csak a leghíresebbeket hozok elő, ez mindenki ismeri, mint az előzőt is gondolom, ez a Sixtus Capra mezefreskó. Az igazi nagy kompozícióknak az öreg anyja, már bocsánat, hogy ilyen őszintén fogalmazok, ez egy olyan mű, ami hát rendkívül hihetetlen gazdagságú és elképesztő módon a programalkotó és a művész azonossága miatt hihetetlen koncentrált gondolkodás. Azonban, amire szeretném a figyelmet rá irányítani, hogy mostanában erre elég kevés lehetőség van, mert iszonyatosan sok a turista ebben a térben. De hogyha az embernek megadatik, hogy egy ilyen képet letölts az internetről, akkor világossá válik az, amit ott a helyszínen is alá lehet támasztani, hogy tulajdonképpen
statikus befogadóval számol. Azaz, hogyha én beállok ez alá a kép alá, ami egyébként egészen hihetetlen, hogy pont ez a központ egy ilyen pici kis kép, Éva teremtése, mondhatjuk azt, hogy a férfi és a nő teremtése ennek a ciklusnak a közepe, centruma, akkor innentől belátom az egészet. Tehát a statikus néző ugyanaz az elmélkedő és elmélyült gondolkodás szükséges hozzá, de nem kell az én mozgásom, hogy tovább jussak. Na most itt egészen gyorsan fog haladni. Megpróbálom ezt így kinagyítani ezt a képet, ha lehet. Elképzelni. Egészen gyorsan az, hogy a néző a befogadó mozgására számít a művész, ez a valók. Azaz nekem nézőnek haladnom kell. Feltárul a mű. Ahogy én megyek benne, úgy tárul fel a mű. Ennek a szintén nagyon-nagyon ismert példája maga a Szent Péter Székesegyháznak a tere. Az, hogy milyen módon, azaz mindig szokás mondani, hogy a barokk az az irányzat, vagy az a stílus irányzat, amiben a dinamizmus benne van. Na most én ezt szeretném hangsúlyozni, hogy véleményem szerint a barokk dinamizmus elsősorban a befogadó dinamizmusát jelenti. Azaz én vagyok mozgásra kényszerítve, nekem kell mozognom, nekem kell időre újra pozícionálnom magamat, hogy most éppen hol tartok, és ezáltal tárul föl az, ami a maga a mű. Itt most ezt a San Pietro terénél nyilván az volt a probléma, hogy a Carlo Maderno elszúrta, homlokzatta a kompozíciót. És ezt valamilyen módon rejteni kellett, és ezt a Bernini megoldotta. Innen még jól néz ki, innen nagyon hülyén néz ki, bocsánat, szó jött, mert egyszer tényleg erről van szó, és hát megalkotta ezt a művet, amit most persze az elemzése az kívül áll az előadás témáján, de itt látszik, hogy mi az a tér, ahol el kellett térni, hogy a néző ne foglalkozzon a Székesegyházon. És itt van a lényeg, ami szintén a barokk nagy kompozícióknak a lényege, hogy van megoldás. Haladok egy úton, titokzatos ilyen labirintusszerű utat járok be, de van megoldás. Ez a kis vázlat, ez lehet, hogy hát ebből a korszakból származik, de minthogyha ugye a hívőket ölelő karral váló egyház lenne ennek az egész térnek a koncepciója. Tehát az, hogy én haladok a Szent Péter felé, az egyház, aminek a tiara az maga a Székesegyháznak a kupolája, és ennek az egésznek végül is szintén az üdvtörténet, a programja a San Pietro terén. És ezt most át fogom mondani, de most nincs idő, pedig nagyon szép lenne. Ez egy késő, mindegy, ez pedig szintén egy bocsánat, csak akkor az idő miatt akkor próbálom átudni azokat, amik nem annyira fontosak. Na most ez a fajta gondolkodás egyértelműen irodalmi gondolkodás. Tehát az, hogy én magam haladok a műben, ez az irodalmi gondolkodásnak a lényege. Az olvasó nem tud más tenni, mint haladni a műben. A műalkotásban, vagy mondjuk egy templomban megállhatunk, de az irodalomban mindenképpen haladni kell. Az irodalomban haladnia kell az olvasónak. Ugyanilyen nagy kompozíció, csak nincsen még rendesen, még küzd bele a futatás, Balassi Bálintnak a kötete. Amit itt látunk, ez a Balasok Urbex első oldala, következő Balassi Bálintnak különböző éneki, ismeres éneki, meg világ éneki. Tehát, hogy ez ugyanez a gondolat, hogy elkezdem olvasni, és újra kell pozícionálnom magamat,
Ez a történet, ez a kötet egyébként eléggé keserves véget ér, csodálatos megtisztulási kísérletek vannak benne, az üdvözlés vágya megfogalmazódik benne, de a kötet végül is egy lengyel bolondiházban fejeződik be. Ez itt a kötetnek a vége. Egy kurtizán karjaiban fejeződik a történet, azaz a megtisztulási, az üdvözlési kísérlet kudarcot vall. Na most a Zrínyi kötet, amiből, és itt mindjárt rátérek a lényegre, Zrínyi kötete, ez az Advég tenger szirénája, ez ugyanígy egy üdvösségtörténet. Egyébként pont az a gondolat van benne, mint amit már elég sokszor megbeszéltünk, az adventi, a fény születésének a vágya. Az, hogy mi ebből a szigeti veszélyemet olvassuk csak, és nem veszünk tudomást arról, amit nevezünk megint barokk nagy kompozíciónak, ez jellemző ránk. Tehát, hogy ezeket a nagy összefüggéseket, amivel kezdtem ezt a hálózatszerű gondolkodást, ez iszonyú energiát igényel. És ilyenkor a befogadó inkább, hogy ezt a munkát nem akar elvégezni, akkor egyetlen részletre koncentrál. Na most a Zrínyi kötetben a törökkel való harc egészen világosan és egyértelműen a sötétséggel való harc, ami nem a török a fontos, hanem az üdvösség vágya a fontos. Egészen konkrétan a december 21, a téli napforduló a legfontosabb dátum ebben a kötetben, ami a régi naptár szerint Szent Tamás apostol napja. Szent Tamás apostol napja, december 21-én születik meg a fény. Ugye az akkor, és erről több forrás is van, hogy Szent Tamás apostol azáltal, hogy az ujját Krisztus sebébe bocsátja, ezáltal részesül a hit fényéből. A hitetlenség sötétjét felváltja a hit fénye. Tehát ez az adventi várakozás, ez áthatja, vagy átszövi rengeteg ünnepét, és hogyha esetleg utána még megváltozott a naptár, vagy kicseréltünk egyes szenteket, meg áthelyeztük, attól még az egyházi év hagyományában ott vannak ezek a dolgok. Bocsánatot sértek, csak szerintem túl terveztem magamat, és itt most én csak ezt vetítem ki, mert nagyon alaposan megnéztük, ez itt azt hiszem a Kovács Gábornak a vázlatrajza, de nem vagyok benne biztos. Itt csak annyit szeretnénk mondani, hogy egyrészt a süregi plébániai templom egyértelműen barokk kompozíció, és az, hogy ezek az oltárkép, fülkék, ezek ilyen, hát ezek kényszerítik az embert arra, hogy haladjon. Ezekben az ember nem lát be mindent. Tehát a teljes kompozíció megtekintéséhez az egy raffinált eszközzel eléri az építész és a programadó azt, hogy ez a barokk kompozíció ezáltal működik, hogy én haladásra vagyok kényszerítve. Ez a haladásra kényszerítés, ez véleményem szerint ugyanaz, mint amit eddig láttunk, az egyházi évnek a végig járása. Tehát, hogyha nézzük, ugye ez a gyümölcsoltó boldogasszony ünnepe, és aztán mindig, tehát ebbe az irányba megyünk lefelé, pásztor, ugyanaz a gondolat van, amit láttunk a Bernát kapun, hogy a párhuzamba állított, egymással szembeállított történetek összefüggéseit gondolva, és a hit titkai nyílnak meg számunkra. Tehát a pásztorok imádásával szemben Krisztus körülmetélése, bemutatása a templomban. Az egyikről majd hosszabban beszélek. Király kimándása, tehát pásztorok kimádása, Krisztus bemutatása. Az ember előrébb lép egyet, hogy a második szakaszhoz juss, hogy ezt láthassa. Itt király kimádása és a kádária. Megyek tovább, feltámadás és Péter prédikációja. És itt látszik egyébként az,
hogy tulajdonképpen az a rend, amit az első két szakasz tehát bemutatnunk, amit a rendnál összeáll, innen indítok, erre megyek, ez a következő, ugye ez a december 24-én vagyunk, utána megyünk tovább, ez vízkeresztnapja, ez pedig nagypéntek, ez húsvét nagyszombat éjszaka, és ez pedig pünkösd. Na most, ha látjuk az egyházi évnek a kronológius rendjét, akkor a következő pont az ez. Áldozó csütörtök napja. A magyar hagyományban. Tehát tulajdonképpen, és itt egyébként az is változik, tehát itt törik ez a kronológius rend, hogy innen föntről megyünk lefelé, és akkor áll össze a történet. Itt a feltámadást követi az apostoloknak való megjelenés. És a pünkösd és Péter prédikációja. Itt az, hogy föntről indulunk és lefelé haladunk minden esetben, ez itt megváltozik, és ilyen irány lesz. Ebből feltételezem azt, hogy ez az összefoglaló értelmű Péter prédikációja kép, a kompozíció, rejtett módon a kompozíció végpontja. Ez az, amikor nyilvánvalóvá válik az egyháznak küldetése. Megfogalmazódik. És hogyha az ember olvassa egyébként a Péternek az első beszédét, amit ez a freskó ábrázol, akkor világossá válik, hogy tulajdonképpen az egész templom programja fogalmazódik meg ebben a kis beszédben. Az nagyon-nagyon sok, tehát erről már Szakradós bőven ír, hogy hogyan köszönnek vissza Péter prédikációnak elemei a freskó művön belül. Még egy utolsót szeretnék mondani, hogy hát ugye az ember, amikor sok nagy kompozícióval foglalkozik, akkor ilyen mániákussá válik. Hogyha nézzük, akkor ugye ez az északi oldal, ez pedig a déli oldal. Az déli oldalon vannak azok a rendek, amik az intimitás, a titokzatosság jelenetei. Amit mondjuk úgy, hogy inkább Krisztus életnek a magán pillanatai. A feltámadásnál nem volt ott senki igazából. Nem tudjuk, hogy történt pontosan. Ez Szűz Mária, a kis Jézus és a bölcseknek a belső vendégsége volt, ugyanúgy, mint ez. Az északi oldalon pedig mondjuk úgy a publikus jelenetek vannak. Tehát a Krisztus bemutatása és körülmetélése. Ez, amikor először válik egyértelművé a közösség számára, hogy van itt valaki. A Kálvári ugye, ez Krisztusnak a legfontosabb bocsátszóért publikus megnyilvánulása. Ugye? Tehát az, hogy föltekintenek arra, akit keresztül szólnak. Tehát ez tulajdonképpen a nyilvános működésnek a csúcsa. És ez itt ahogy ilyen az egyház megkapja a Krisztus örömhírének nyilvános hirdetését, tehát innentől kezdve nyilvánosan és őszintén, ugye a pünkösd pont annak az ünnepe, amikor az addig titokban és gyáván meggyógyuló keresztények felvállalják, nyilvánossá teszik a hitüket. Ezt csak ilyen néhány szempontot akartam mondani, hogy ilyen kompozíciós vizsgálat szempontjából még rengeteg dolgunk lehet a Sinai Klímán templommal, és Padányi Bíró Márton a keresztény hagyománynak a nagyon-nagyon nagy ismerője szerint. Tehát egy olyasmi hagyományba állt bele, ami olyan, mintha ismételni önmagát, mint látod mondjuk a firenzei Battistiero éjszakkapujánál nagyon hasonló program van, de egyáltalán ez a párhuzamos gondolkodás, ugye az, hogy hát igen, most mindegy, tényleg időn is elnézés, hogy így sietek, csak én 45 percet szoktam, és nem nehéz így összeszednem magamat. Tehát, hogy ez a fajta gondolkodás, ami az ő vélemény szerint egyértelműen Padányi
Bíró Mártonhoz köthető gondolkodás, ez hihetetlen módon be van ágyazva a keresztény hagyományba, és rendkívül műveltséget feltételez, és teológiai elmélyültséget is. Amivel be szeretnék fejezni, az ennek az egész műnek, és ezt nem kritikaként fogalmazom meg, hanem tudjuk azt, hogy Padány Bíró Márton elkésett jelenség. Az 1700-as években az ő munkássága már nem korszerű. És ez meg is mutatkozik 1750-ben, amikor kegyvesztetté válik, és végül is Sümegre száműzik őt, vagy magát száműzi Sümegre. És itt Sümegen kell megalkotnia azt, amire úgy látszik, már a világon nincsen szüksége. És hogy ő már nem abban a korban életben élnie kellett, ő igazából Pázmány Péter kortársa lélekben. És ez pontosan látszik, csak hogy Pázmány Péter is már valószínűleg furcsának tűnt volna 1750-ben, míg nagyon otthon érezte magát 1633-ban. És ez a fajta gondolkodásnak a válsága, mondhatjuk itt, tulajdonképpen Malberts csodálatos festő, de hogy most ez elnézést csak kicsit ilyen vitára szeretném késztetni a hallgatóságot. Malberts festő gondolkodása már tisztán festő. Ő festő. A program nem feltétlenül, mert így kivetítve ezeket a magát a vázlatot, erősen ez egy irodalmi élmény végül is. Hogy így, milyen szépen összepasszolnak. Amikor az ember bemegy a templomba, akkor ez egy egységes, elképesztő technikai, bravúros módon kifestett térbe lép. A program másodlagossá válik. Iszonyú munkát kell végezni ahhoz, hogy például itt ezen a képen, és nem azért, mert már nincs igazán jó állapotban a mű, hanem azért, mert a Heteroimasia ábrázolása, ugye a ítélkező úrra váró üres trón, azt nagyon nehéz ezen az ábrázoláson felfedezni, mert a megfestés módja az valami annyira pazar, és azt fogalmaztam magam, amikor készült az előadása, hogy Malberts azt tulajdonképpen egy elszabadult hajvány. A festészetnek az atombombája. Tehát az, hogy ilyen hihetetlen, rémes élvezettel fest. És amit adtam ezt a címet az előadásomnak, hogy Ut Pictura Poemus, ez egy ezerszer ismételt Horácius idézet. Itt azt lehet mondani, hogy ez az, hogy Padány Bíró Márton anakronisztikus jelenség 1750-ben, ez megmutatkozik abban, hogy ő Malbertssel találkozik, aki már festői gondolat szempontjából egészen máshogy jár, mint Padány Bíró Márton teológusként. És ennek a furcsa találkozásnak a hihetetlen műve, azt hiszem, hogy a Sümegi plébánia templom, és az, hogy Ut Pictura Poesis, tehát az, hogy a festészet is költészet. Itt azt lehet mondani, hogy itt inkább számomra úgy tűnik, hogy a festészet önállósul. Ott a program, de a festő, ez az élvezettel festő, ez minthogyha nem tudna ebben teljesen részt venni. És önállósítja a festészetet, és hát ugye a Kis János, aki most nincs itt közöttünk, Gyerményi Kis János ír erről a híres lóról, ami ott van a Golgota képen, a kereszt mellett, hát az a ló. Tehát hogyha én valakit megkérnék arra, hogy a Golgotára fessen egy olyan figurát, ami elvonja a figyelmet, mert annyira izgalmas, annyira vibráló az a ló, ami lenéz, és akkor ott van mellette nem mondom, hogy fontosabb a ló, mint a maga fesztett Krisztus, de valahogy az a ló. Láthatóan a ló festésekor a festőt elragadták az indulatok. Egyszerűen ez most egy nagyon jó feladat számomra. Azaz megint mondhatom azt, hogy a festészet akarása, a festészet élvezete, mint hogyha
felülírtakodva gyakran a teológiai programnak való megfelelés. És azt hiszem, hogy ez rendkívül izgalmas pillanat, és